akkor. Tulajdonképpen te reggel szoktál mindig sportolni? Nézd, reggel felszállok, búzamezők. Az első. Mit látok? A búzamezők, hogy lengeti a szél, a hullámokat a búzamezőn, utána a repce, a réce. És utána pedig a napraforgó. A napraforgó az pedig, hát azt szívem megdobolunk a napraforgót, látok. Szegész így, alkanyar. Kicsi hányigát túléljük. Tudod, ez a lukrafedeles gép, ez megbízható, de nehezen navigálható szerkezet. Figyelni kell. Az igaz, hogy megoszlik a koncentráció a természet és a technika között. Tehát figyelni a repceföldet és a magasságmérőt. Igazából ez a titka az egész dolognak. Azt kell mondjam.